Jó napot! Na most különböző típusú helyeken kell kivilágítani a mozdonyokat, tehát még a jelzéseknek ez is megvan egy része. De nem nagyon olyan helyet itt egyébként, csak így észrevetem mellett, hogy olyan is megtalál rendeket, aki nem biztos, hogy ilyen barátságos, mint én. De ezt mondtam már. Ja, most ezt az egészet kiveszünk? Nem, csak ha vennék. Jó! Nekem már van videó. Tényleg? Hát úgyhogy egy fal és a falat már onnantól már nem ér. lenullázza a fal. Most vette? Ezt veszi Halló? Kacsa? Kacsa 2. Itt kacsa 2. Keresem a kérdéseket. Ja, ez nem lát. Annyit pofáztunk. Ez hang. Veszi, amit integetek, azt is veszi? Tudod, hogy nem akarod az arcodat mutatni. Nem akarja az arcát mutatni. Ez már mennyien vagyunk. És rám, atyárom, kamera, diktafon, és semmi értelme. Utolsó. Jó! Annak jó lesz! A belvízbe kacsázunk a mávkővel. Gézával vegyétek fel kérdések? Nincs meg? Nincs. Kérdezem. Mennyi időt lehet elvenni, ha jön a vonat? 1 másodperc, nem? De amúgy megáll egyébként, nem bukó, múltkor is megáll. Nem bukó, múltkor is megáll. Annyi megáll, az megáll. De kb. Az van, hogy mikor kezdted, miért kezdted, milyen parázsztori volt, meg miért. Miért? Még kezd csinálni? Még kezd csinálni? Ez kacsák van. Milyen jó kis cimbalom van az elején. Flamingokról van szó, meg gyárról, meg ilyen hírség. Ja, meg hogy a nagypapája kinek mit csinál. Mikor találkoztatok először egymással? Gézával 97-ben, ugye? Melyik Gézával? Vele. Igen, 97-ben. Mondtam csak egy számot, de ezek szinte. Egyébként akkor. 98. Komolyan? De én előbb találkoztam ezzel a Gézával. És Géza, te mikor is kerültél képbe? 2001, 2000, Valami ilyesmi. Minek hatására kezdtétek el? Én tudom a választ. Nekem a hangok mondták. Ja tényleg! Tényleg a hangok mondták. Én láttam egy összefestett vagont, és elhatároztam, hogy ilyet nem akarok csinálni. Hát? Hát valami mást. Ja, hogy szebbet. Hát nem, szebbet, csak Vagy más. rontábban. Nem. Legfőképpen. Hát milyen cuccokat csináltatok? Ilyen graffitik. Hát ezt majd, itt majd mutatjuk képpel. Ilyet. Itt bevágunk ilyen Ilyet képeket. csináltam Meg én egyszer. én például ilyet csináltam, meg ilyet is. Én meg ilyet, meg ilyet, meg ilyet. Meg ezt is így csináltam Ezt- hangolod, de ezt meg közösen. Ezt a Gézával csináltuk. Hogy alakul ki valakinek az egyedi stílusa? Hát, hogy nem mások. Hát, hogy nem másokat akar Ja nem másokat mások. Hát én veletek azért akartam felvenni, hogy azért vettem fel a kapcsolatot, mert azt láttam, hogy na, akkor mégis van, lehet így is, vagy van ilyen is, amikor láttam a cuccokat, hogy nem, egy teljesen, ami látszik, hogy egy teljesen más, ami neki jött, azt tette oda, nem pedig, ami így kánonba le van írva. Mentem a buszon a nagymamámhoz, és neki feszültem az üvegnek a Rákóczi úton, hogy ez mi? A kontúr az nem a formán van rajta, nem mellette van egy pusztán egy ilyen, és akkor még több, ott voltak azok, amik akkoriban így a várost elborították, tegek, minden, de olyan tegek is, hogy egy egész doboz, egy matávos doboz le volt írva vele. Anélkül nem is kezdtem volna bele, hogyha nem lettek volna, ha nem lett volna olyan, akin azt látom, hogy saját útját járja, akkor nem is kezdtem volna el valószínűleg, mert nem is gondoltam, hogy ami a vonatban volt, az volt az. Ami szintén persze jó volt maga nemében, de nem éreztem azt, hogy ez bármilyen szinten is az a maga mély lenne, vagy hogyha én elkezdenék vonalakat húzni, akkor olyat húznék. Kivel nyomultatok, kivel nyomultok?
Igazából neveket nem szívesen mondanék. Mert aki tudja, az, hogy szoktam vele festeni, az is. De szerintem, én nem, lehet, hogy ez csak nekem a fixa ideám, de nekem az a benyomásom, hogy ebben van egy ilyen itteni íz. Egy Kecskemét, Hát meg igen, a környék, ilyen kisvasút, meg minden ilyen arc életérzés az egész. Nekem. Ilyen kulcsági. Kispun szeparatista. Nem tudom ezeket a cuccokat, vagy hogy ez létrejött volna mondjuk egy tök más vidéken, hogy nem persze. tudom, hegyek között, vagy. Tehát ez itt, ebből lett, szerintem. Itt élésből. Hogy mi különböztetünk meg attól, hogy viszont nem ilyen. Hogy mit Aha, igen. Hát, hogy egyrészt izolált, tehát az, hogy mit tudom én, ilyen fővárosi dolgokkal szerintem kevéssé áll kapcsolatban, maximum annyi, hogy tudtunk egymásról, stb., de ez egy külön világ. Hát de mondjuk az mindig így felmerült, hogy és akkor majd mikor begördül a, nem tudom, a nyugatiba, tehát hogy Persze, az egy dolog. Hogy mennyire fog elütni attól, ami ott van egyébként. Mint ahogy el is ütött, meg így Hát hogyne, persze. találkoztunk valakivel, és mondták, hogy azt hitték, hogy valami külföldi őrület. Egyébként szerintem minden elterjengett erről a csapatról, hogy mindegyik drogos. Meg Igen. ezek ilyen... vagyunk, elmbetegek. És szerintetek mitől lehet az, hogy mindenhol kialakulnak ilyen csapatok, és mégis ez annyira különböző tudott lenni az összestől? Szerintem ez törekvés is volt. Igen, akart is különböző lenni. Azt hozott minket össze, hogy hasonló a hozzáállás. Ja persze, de ilyen tök véletlen, én nem kerestem az ilyen embereket, Aha. akik... Na de mikor meg megtaláltad, akkor meg láttad, így hogy örültem, basszus, hát ez ugyanolyan hülye, mint én. Igen. Nem? Hát igen, Én nem fogtam volna neki írkálni üzeneteket, hogy találkozzunk már, mert láttam, hogy ez úristen, hát ilyen van tényleg itt. Ráadásul, hát akkor mondom mindenképpen. És nyilvánvalóan, hogy ti is a postán leveleztetek, küldtétek egymáshoz ezeket a terveket, meg minden szart. meg bulikba találkoztunk is. Nyilván a legesleg, amikor ti a legelején találkoztatok, azt én nem tudom, de nekem úgy tűnik fel, hogy ez egy ilyen ihletett volt az egész. Ilyen egyből beindultak a fogaskerekek aztán. Hát és nem beszél arról, hogy a végére már majd, hogy nem ilyen együttélésé változott, tehát itt a yardban lakás, meg hasonló. Meg így brotherház. Ja. Hát meg ugye feltárcsáztad itt ezt a Vasútállomás nyilvános. száma, volt a vasútállomás nyilvános telefonfülke, és egyszer így viccből fölhívtuk, és az egyik csoportásunk vette föl. Pont az Halló, az igen. elég durva. Hát ott élt. Ja, a nap 90%-át ott töltött, és így zsörgött a telefon, és ő fölvette. Nagyon durva. Otthoni szám, igen. Voltak-e parák? Nem volt, soha. Semmi para nem volt. Soha nem volt, délelőtt 11-kor. Ja, A tankot is teljesen paramentesen meg tudtuk csinálni. Ja. És Pedig Lehúztad ugye a fegyveresek őrizték. mondtuk, hogy húzd le a fejed, hogyha fegyvert fognak rád, vagy felszólítanak, akkor ne kezdj el futni, hanem Igen. tedd fel a kezed, hasalj le valami. Nem volt soha para semmi. Ja, a rendőrök se túl gyakran üldöznek. Ránk világítottak, aztán mentek tovább. Ez történt akkor. Igen. Milyennek látjátok a mostani helyzetet? Minek a helyzetét? Na, milyen a helyzet? Zsír. Üzemanyagok Zsír. áraz Igen. egekbe. Mit fontos elsajátítani, tudni ahhoz, hogy valaki jó festő legyen? Hát nagyon fontos, hogy tudja szépen húzni a vonalat. így inkább mindenki foglalkozzon saját Így van. dolgával, mint hogy a másikba keresi a hibát. De alapvetően mi is azért leginkább a saját dolgunkkal foglalkoztunk. Erre sok ember megpróbál erre ráhúzni ilyen szabályokat, meg egyébeket. Holott ez szerintem az alkotói szabadságnak a ne továbbja. Kéne, hogy legyen. És festesz valamit, és egyből másik ember azt látja meg benne, hogy miért nem így van, ez miért így csináltad? Hát miért ne? Inkább művészetnek, vagy inkább vandalizmusnak tartjátok? A bocsbandit, Hát a bocsband is azt kéne bevágni erre. Az nagyon szép. És akkor döntse el ki magának. Hát abszolút, én azt abszolút vandalizmusnak tekintem, bár igazából mi a művészet? Hogy állnak hozzá itt az emberek a graffitihez? Szeretik nagyon. Imádják, odáig vannak. Kérik. Házfalakra. Igénylik. Szetik. Mit üzentek az embereknek? És mindenkinek, aki szereti. Basszák meg! Még
egy van, pedig végül van-e valami, amit másképp csinálnátok, hogyha újra kezdenétek? Sokkal többet. Kétszer ennyit festeni. Hosszú. Északi fény. Van egy munkatársam, azt mondja, kivett a szabadságot a héten, azt mondta, hogy mindenkinek Londonba megy, és valahova északi sarkörre ment északi fényt megnézni.